Totti villámgyorsan elvégzi a Róma, De Rossi, Totti, beadás, ott a fejes és a vezetőgól! Giulio Battista a gólszerző az 50. percben. Legalábbis ő rohanott ki a szögletzászló felé, és Vucinic is érkezik most már. Vezet az AS Róma az 50. percben. Battistának bajnoki gólja eddig 1 volt, azzal semmire nem ment a Róma. A BL-ben egyszer duplázott a Bordeaux ellen, és most ő szerzi meg a vezetést a városi rangadón. Rengeteget harcolt az első félidőben Giulio Battista, és most egy szöglet után, amit Totti gyorsan elvégzett, nagyon ügyesen a hosszú sarokba csúsztatja a labdát. Itt van, ahogy megcsúsztatja, nem jönnek el vele. Panucci és Juan is biztosít a hosszúnál. Előnyben az AS Róma. Csodálatos a csúsztatás a kapufa mellé. Totti pedig gólpaszt ad. Ezért